A hideg ellenére közel 40-en vállalkoztak a Mikulás futás a Dombováron. A futóegerek nevet viselő lelkes csoport 6. alkalommal szervezte meg a jótékonysági akciót. Nevezési díj helyett egy Mikulás csomagot vártak a résztvevőktől, amelyeket még aznap este és a következő napokban több helyre juttattak el rászoruló, hátrányos helyzetű gyerekeknek, de gondoltak az idősekre is. Most már 6. alkalommal rendezzük meg ezt a jótékonysági mikulásfutást, és minden alkalommal jótékonysági volt. Azt kérjük a résztvevőktől, hogy egy Mikulás csomagot hozzanak, amit mi helyben, városon belül szoktunk eljuttatni a rászoruló gyerekeknek. Magával a Mikulással együtt általában a futás után egy részét el is visszük és ki is osztjuk nekik, a többit pedig másnap vagy harmadnap szoktuk még szintén a Mikulással. Én ezt mindig előre egyeztetem olyan helyeken, ahol ez lehetséges, és hát a futóegerek szervezésében történik. Most már tényleg minden alkalommal tulajdonképpen ez a rendezvény. A 800 méteres távot a gyerekek és a felnőttek együtt tették meg Óliás Zsolt vezetésével, aki szintén tagja a futóegerek csapatának. Most nem az első hely megszerzése, vagyis a győzelem volt a cél. A hangsúly a közös programon volt, hogy együtt mozoghatott a család, és természetesen a kedves gesztus az embertársak felé. A résztvevők feladatot is kaptak, a kényelmes tempó mellett a járókelőknek szaloncukrot osztottak. Na, akkor mehet! Ez a táv, ez most nagyon kevés, 800 és 1000 méter között van, tehát maximum 1 kilométer direkt azért, hogy egyrészt mindenki tudja teljesíteni, tehát picik, nagyok, nagyszülők, akárki, másrészt pedig azért, mert ilyenkor megyünk egyből utána, és a csomagok egy részét elviszük, hogy ne érkezzünk nagyon későn a gyerekekhez. Idén először megyünk majd a holnapi nap folyamán a kórháznak a gyerekosztályára is, ahol ott tudom, hogy a gyerekek, akik éppen kórházban vannak, nem biztos, hogy az anyagi helyzetük miatt szorulnak rá, de nyilván az egészségi állapotuk miatt szerintem sokat fog dobni a gyógyulásukon egy Mikulás által kapott csomag. Most első alkalommal megyünk majd az idősebb korosztályhoz is, kimondottan a nyugdíjas korosztályhoz és a betegekhez sajnos, és nyilván nekik nem nagy Mikulás csomagot, de úgy gondolom, hogy a gesztus szintén nekik is nagyon fontos. A szervezők mellett több vállalkozó is támogatta a jótékonysági akciót.